Isten éltesse erőben, egészségben az Amandát. Csak várjuk őket. Itt vagyunk Budapesten. Közben megmutatom a helyszínt milyen. Ilyen a helyszín. Taveszi Tomos Murov Haladelt és Otiltu. Amandának a születésnapja, készülünk. Készülődünk a születésnapjára, mindjárt megérkeznek ők is. Úgyhogy őket várjuk. Itt vagyunk Budapesten. Adela Sandro, Tavezbak Tálo, nagyon naisa rastuke, Karakincsesse Vorbi. Várj egy perc, mindjárt jövök vissza. Igen, Úgy jó? Na már meg is érkeztek, itt vannak. Gyertek! Itt van az ünnepel. Éjjel! Itt az ünnepel. Abának köszönjük! Úgyhogy itt van, megérkeztek ők is már. Itt az ünnepelt Amanda. Így engedtünk csak. Itt a Kincsaka is. Köszönjük már, Kincsaka. Ha? Ja, én tettem oda, igen.